Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Kedves nézőink! Dr. Kárkenyi Ákos vagyok, ma a rádióaktivitásról és annak veszélyeiről fogok önöknek beszélni. Minden gyerek tudja, hogy a világ atomokból áll. Az atomról tudjuk, hogy van egy magja, ami körül elektronok köröznek. Az atommagok pedig néha ketté tudnak hasadni. Ilyenkor a kettévágott atommag 2 része kirepül az adott anyagból. Ezek a kirepülő atommag darabok, amik voltaképpen új, kisebb atommagok, jelentik a rádióaktív sugárzást. Érezzük a napsugárzást, érezzük a hősugárzást. De vajon érezzük a rádióaktív sugárzást is? Nos, általában nem. A legtöbbször még akkor sem, ha nagyon erős. Kivéve, de erre még visszatérünk. De honnan tudjuk, hogy hol van rádióaktív sugárzás, és hogy az milyen erős? Van ennek a kimutatására egy műszer, a Geiger-Müller számláló. Ez kapható bizonyos boltokban, olcsóbb változatai már 10-20 ezer forintért. És honnan tudjuk, hogy mennyi rádióaktív sugárzás erős, mennyi gyenge? A sugárzás hatásait már tudósok kikutatták, számunkra táblázatok állnak rendelkezésre. A meglepő az, hogy rádióaktív sugárzás mindenben van, így akár bennünk emberekben is. Csak a legtöbb esetben nagyon gyenge. A legtöbbször annyira gyenge, hogy teljesen ártalmatlan és alig lehet kimutatni. De miért van mindenben rádióaktivitás? Ennek az az oka, hogy egy-egy elem atommagjai között vannak kis részben deviánsak, amik furcsák, könnyen ketté válnak, így rádióaktívak. Egy-egy elemnek az ilyen furcsa, kicsi részt jelentő változatait izotópnak nevezzük. A szénnek is van rádióaktív változata, izotópja. Márpedig a szén fontos része a szervezetünknek, tele vannak vele a sejtjeink. Ha a szénatomjaink egy kis része rádióaktív, mert szénizotóp, akkor persze, hogy mi magunk is azok vagyunk. Vannak bennünk rádióaktív izotóp atomok, ettől mi is rádióaktívak vagyunk. És mi rádióaktív még rajtunk kívül? Hát, úgy szólván minden. Például a banán. De nem kell megijedni, nem jobban rádióaktív a banán, mint mi magunk. Vagyis annak a sugárzása épp úgy jelentéktelen, ártalmatlan mértékű, mint a miénk. Aztán van, ami erősebben sugároz. Például egy nehéz fém, amit uránnak hívnak. De miért lehet káros, veszélyes a rádióaktív sugárzás? Nos, azért, mert a röpködő fél atommagok ártanak a szervezetünk működésének. A szervezetünk sejtjeiben sokféle folyamat zajlik, olyan bonyolult módon működik bennünk rengeteg pici atomi szerkezet, a molekulák, mint egy gyárban a sokféle gép. Ha elromlik egy gép a gyárban, akkor nem tudják azt termelni, amit akarnak. Meg kell javítani. A szervezetünk sejtjei gyakran elromlanak. A szervezetünk gyakran meg is javítja ezeket. Csak ha túl sok minden megy tönkre egyszerre, akkor már nem biztos, hogy ezt meg tudja csinálni. Ezért veszélyes az erős rádióaktív sugárzás, mert az egyszerre túl sok sejtnek túl nagy mértékben árt. A sejtjeink talán legfontosabb része a 2. spirál alakú DNS molekula, ami lényegében a sejtjeink tervrajzát írja le. Ha ezt találja el egy repülő atommagdarab, akkor eltörheti, és ettől kezdve később furcsa betegsejt jöhet létre az elrontott tervrajz miatt. Ha sok ilyen betegsejt jön létre, akkor megbetegszik az ember, a beteg sejtekből egyre több lesz, és kialakul egy rákos daganat. A rák nem egyetlen betegség, hanem sokféle lehet. Ez egy betegség típus, ami még ma is nehezen gyógyítható.
De azért sokszor gyógyítható. Ilyenkor a páciensek persze joggal hálásak az orvosnak és a modern orvostudománynak. Egyébként a rákot csak ritkán okozza a rádióaktív sugárzás. Sokkal gyakrabban okozhat azt az alkoholizmus vagy a dohányzás. Vagy a sült kolbász, sült sonka, amikor ezeket nátrium-nitrittel tartósították, de csak ha gyakran eszünk ilyeneket és sütve. Ami meg a rádióaktív sugárzást illeti, az nem csak rákot okozhat. Ha nagyon erős, akkor okozhat úgynevezett sugárbetegséget is. A rák csak lassan alakul ki, a sugárbetegséget viszont már néhány perc vagy óra alatt észre lehet venni a tünetekből. A tünetek lehetnek például hányás, hasmenés, magas láz. Hogy ilyenkor meg tudják-e menteni a beteget az orvosok, az attól függ, hogy mennyire erős volt a rádióaktív sugárzás, ami érte. De mikor és hol lehet annyira erős rádióaktív sugárfertőzés, hogy emiatt sugárbetegség alakuljon ki? Nos, az emberiség nagyon nagy tudásúvá vált mára. Tudósok azt is kitalálták, hogy az atommagok hasadását hogyan lehet energia termelésére, vagyis áram termelésére felhasználni. Rájöttek, hogy amikor ketté válik egy atommag, akkor energia termelődik. Bele kell fektetni energiát az atommag kettéhasításába, de többet kapsz vissza. Ez olyan, mintha behúznál egyet egy boxolónak, de többet kapnál vissza. Ha az atommagok elkezdenek pofoszkodni, akkor egyre több fölösleges plusz energia távozik, mint hő. Vagyis nagy hőenergia szabadul fel. Kitalálták azt, hogy ez a hőenergia hogyan szabaduljon föl olyan mértékben, hogy ez nekünk, embereknek pont megfelelő legyen. A keletkező hő aztán felforralja vizet, a gőz meghajt egy kereket, a turbinát, az meg egy másikat, a dinamót. A forgó dinamó áramot termel. Magyarországon a Paksi atomerőműben ez történik, és innen van a fél ország árama. Talán innen van áram a te gépeden is, kilátod ezt a videót. De mi történik, ha nem a kívánt mértékben szabadul fel a hőenergia, hanem gyorsabban? Súlyos baleset lehet az eredmény. Ez ellen többféle biztonsági berendezést építettek be Pakson és más atomerőművekben. De régebben, 1986. április 26-án a Szovjetunióban történt egy súlyos baleset, amikor Csernobilban, az ottani atomerőműben rossz utasításokkal tönkretették a saját biztonsági rendszerüket, és emiatt túl sok energia termelődött. A túl sok hő miatt gőzrobbanás történt, és megolvadt a műszaki berendezések egy része. A kirepülő atommagok pedig rádióaktív sugárzásként nagy bajt okoztak. Ekkoriban az országot irányító kommunista párt főtitkára Gorbacsov meghirdette a sajtó cenzúrájának a megszüntetését, a nyíltságot, oroszul glasznost, de a csernobili baleset után ezt nem gyakorolták. Csak külföldi mérésekből derült ki, hogy megnőtt a rádióaktivitás. Egy idő után kénytelen volt bevallani a Szovjetunió vezetése a világnak, hogy mi történt. A katasztrófa okai közé tartozott, hogy az igazgatónak, Viktor Brühanovnak szénfűtésű erőművekhez volt képesítése és tapasztalata. Főmérnöke Nikolaj Fomin szintén a hagyományos erőművekhez értett. Őket nevezte ki a veszélyes üzem élére a párt. Az erőmű dolgozóinak az ország kommunista vezetése nem adott megfelelő mérőműszereket, így nem is tudták először, milyen erős a radioaktív sugárzás. Azt pedig általában nem érzi az ember, még akkor se, ha nagyon erős, nem úgy, mint a hősugárzást, így nem tudták, milyen nagy a baj, és nem is igyekeztek elkerülni, amiben aztán bele is haltak. Mégis volt egy ember közöttük, aki a legerősebben sugárzó helyen egy picit már érezte a sugárzást. Azt mondta, hogy olyan volt, mintha sok pici tűz szurkálta volna az arcát, és fémes ízt érzett a szájában. Nem sok. Nem tudta, milyen nagy veszélyben van. Ő és munkatársai 2 napon belül halottak voltak a sugárbetegségtől. Később még többen meghaltak, részben az erőmű dolgozói, részben azok közül, akik segítettek eltakarítani a romokat és betonnal befedni őket.
Őket ott likvidátoroknak nevezték. Csernobilnak összesen 31 közvetlen halálos áldozata volt, akik néhány napon vagy héten belül meghaltak sugárfertőzéstől. Viszont a 600 000 likvidátorból bizony ilyen sokan dolgoztak ott, a fél ország. 40 000 meghalt egy évtizeden belül, ami arra utal, hogy sokan kaphattak ott olyan sugárfertőzést, ami aztán rákhoz vezetett. Csernobilból kitelepítették a lakosságot, ma csak néhány katasztrófa turista teszi be oda a lábát. Az állatállomány a radioaktivitás ellenére megnőtt, pedig vannak területek, például a helyi úgynevezett vörös erdő, ahol az ma is viszonylag magas. De az állatok állományának többet számított az, hogy nincsenek vadászok, mint az, hogy a radioaktivitás miatt időnként van köztük pár torszszülött. A felbukkanó torszszülött állatok mellett másként is van a radioaktivitásnak zavaró hatása az érek fejlődésére, például a helyi pókok furcsán torz hálókat szőnek. Egy másik alkalommal, 4 évtizeddel Csernobil előtt, még 1946-ban tudósok egy laboratóriumi kísérletben 3 fémtárggyal foglalkoztak. Volt 2 nem radioaktív fémből, berilliumból készült nagyobb acskafélgömb, és egy kisebb plutónium gömb, ami erősen radioaktív volt. Az egyik berillium félgömb volt alul, és ebben volt a kisebb plutónium gömb. A felső berillium félgömb egy kicsi rés kivételével rá volt helyezve az alsó berillium félgömbben csücsülő plutónium gömbre. Ezek a berillium félgömbök neutron tükrök, ami azt jelenti, hogy a kis plutónium gömbből kirepülő neutronokat visszalövik a plutónium gömbbe. Ezeket használják például az atombombákban is. Az a kicsi rés nagyon fontos, mert hogyha az nincs, akkor a kis plutónium magban elindul egy önfenntartó láncreakció, és veszélyes mértékű sugárzás szabadul ki belőle. Az egyik tudós, Louis Slotin, ezt a kicsi rést egy csavarhúzóval és nem egy biztonságos szerszámmal tartotta meg. Csak nem tucatszor végezte már el így a kísérletet. Enrico Fermi állítólag azt mondta Slotinnak és másoknak, hogy 1 éven belül meghalnának, ha ilyen veszélyes megoldással folytatnák a teszteket. Richard Feynman fizikus ezt a kísérletet egy alvó sárkány farkának csiklandozásához hasonlította. Slotin 1946. május 21-én 15 óra 20 perckor már rutinosan megint így csinálta ezt a veszélyes tesztet, de véletlenül egy ügyetlen mozdulat miatt kiejtette a csavarhúzót a kezéből, és a gömb bezárult. Azonnal felvillant egy kék fény, ugyanis a plutóniummagban elindult a láncreakció, és az intenzív neutronsugárzást bocsátott ki. Slotin gyorsan a kezével lekapta a felső berillium félgömböt, de már késő volt. Becslések szerint fél másodperc telt el a gömb bezáródása és Slotin gyors reagálása között. A fizikus súlyos neutron- és gammasugárzást kapott kevesebb, mint egy másodperc alatt. Testének helyzete a veszélyes gömb felett megvédte a többi ott tartózkodó tudóst a neutronsugárzás nagy részétől. Ez is egy olyan baleset volt, amikor annyira erős volt valahol a radioaktív sugárzás, hogy azt még kivételesen egy ember is érezte. Slotin úgy érezte, hogy hűé égeti a kezét, és savanyú ízt érzett a szájában. 9 nappal később meghalt akut sugárbetegségben. Brazíliában pedig 1987-ben Goiânia városban 2 tolvaj behatolt egy radioterápiás orvosi intézetnek a már lezárt, de még nem felszámolt raktárába, amit nem őriztek elég jól. Elloptak onnan általuk feltört fémkapszulákban egy erősen radioaktív port, cézium-137 izotópot, ami kéken fény lett, és eladták a fémdobozokat a fénylő porral a bolhapiacon. Megvette a kiukasztott kapszulákat, hazavitte, így kerültek egy kislányhoz, aki mit sem sejtve a veszélyről, játékból bekente magát a világítóporral. Olyan erős sugárfertőzést kapott, hogy sajnos nem tudtak rajta segíteni, 1 hónap múlva meghalt.
Rajta kívül még 3 halálos áldozata volt a radioaktív pornak. A tolvajok is rosszul jártak. A börtönbüntetés és talán a lelkiismeret furdalás mellé még a radioaktív sugárzás miatti égési sérülés és csonkulás is volt a büntetésük. Az egyiknek több ujját, a másiknak a fél karját kellett később levágni. De hogy került radioaktív anyag egy orvosi intézet raktárába? Úgy, hogy a radioaktivitás nem csak okozhat rákot, de gyógyíthat is. A röpködő atommagok el tudnak pusztítani rákos sejteket. Ezt használja ki a sugárterápiás kezelés, ami rengeteg rákos beteg életét megmentette már. Így aztán azt mondhatjuk, hogy a radioaktivitás sokkal kevesebb embernek oltotta ki eddig az életét, mint amennyinek megmentette. Csak nem szabad visszaélni vele. Ami az atommag hasadás lehetőségével való legsúlyosabb visszaélés, az alighanem az atombomba. Ez a fegyver azt a lehetőséget használja ki, hogy az egymást boxoló atommagok energiájának a felszabadulása akár korlátlanul felgyorsulhat. Úgynevezett láncreakció alakul ki, amelynek során egyre több atommag hasad ketté, és löptében hasít ketté újabbakat gyorsulva, míg végül a másodperc töredéke alatt az egész anyagdarab átalakul szétrepülő atommagokká, vagyis radioaktív sugárzássá és hővé. Amint az ismeretes, 1945-ben a Japán elleni háború végén az USA kormánya 2 japán városra, Hirosimára és Nagasakira atombombát dobatott le, hogy megtörje a japán kormányt. Mindkét esetben több tízezer ártatlan ember halt meg egy pillanat alatt, további tízezrek égési sérüléssel kínlódva a következő órák vagy napok folyamán. Sokan kaptak rákot is később, akiket nem halálos hősugárzás ért, csak nagyobb radioaktív sugáradag. Máig is vitatkoznak sokan azon, hogy nem lett volna jobb, ehelyett inkább hagyományos fegyverekkel lezárni a háborút. Az atombomba amerikai bevetése arra késztetett több nagyhatalmat, főként a Szovjetuniót, hogy maguk is készítsenek ilyen fegyvert. Idővel fegyverkezési verseny alakult ki, emellett pedig hidegháború, ahol bár nem lőttek egymásra, a viszony olyan ellenséges volt például az USA és a Szovjetunió között, mintha háborúban álltak volna egymással. A világ országaiban az emberek nagy része azon aggódott ekkoriban, hogy csak atomháború ne legyen, mert akkor végünk. Ez azért is lenne valóban így, mert a közvetlen pusztításon kívül a robbanások miatti korom olyan felhővé állna össze, ami több évre elhomályosítaná a napfényét, így több éves jégkorszakot, atomtelet okozna az egész Földön, ami miatt elpusztulnának a növények, az állatok, így mind ilyen halnának vagy megfagynának az emberek is. Sajnos manapság hasonló helyzet, hidegháború alakult ki az USA és Oroszország közötti viszonyban, ami újra aggasztó nemzetközi feszültséget jelent. Pár évvel az atombomba után kitaláltak egy még pusztítóbb erejű fegyvert, amely szintén az atommagok titkait használta ki, csak másféle módon. Az atommagok ugyanis nem csak széthasadni tudnak, hanem egyesülni, fúzionálni is. Ezt magfúziónak nevezik, és szintén sok plusz energia felszabadulásával jár. A napban pont ez történik. Ott hidrogén atommagok egyesülnek, és így hoznak létre hélium atommagokat. Így aztán az újfajta bomba, a magfúziós, vagyis hidrogénbomba, mintegy a nap erejét hozta le a Földre, és használta harci fenyegetés céljára. Viszont ezt legalább nem vetették be élesben. A valaha tesztkísérletben felrobbantott legnagyobb erejű bomba az 1961. október 30-án Moszkva idő szerint 11:32-kor a Szovjetunióban, Novaja Zemlja fagyos északi szigetén a Szuhojnosz fokon felrobbantott cár bomba egy hidrogénbomba volt. A maghasadás láncreakciójához hasonlóan a magfúziós láncreakció beindításához is nagyon sok plusz energia kell, ezért a hidrogénbombákban van egy kisebb atombomba is, így előbb ez robban fel, és ennek az energiája gyújtja be a hidrogénbombát. És most nézzünk meg egy eredeti orosz filmrészletet a cárbombáról. Сброс! Экипаж одевает защитные очки. Программа
Программный автомат принял сигнал «Сброс» и выдает команды запуска аппаратуры опытного поля. Точно по расчету сработала парашютная система. Бомба приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы. В этот момент самолет-носитель находился в 45 километрах от места сброса. Вспышка и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность, были видны в радиусе до 1000 километров. A célbombát 4 kilométer magasban robbantották föl, és főként ezért a földfelszínen viszonylag kevés rádióaktív szennyezést produkált. Csernobil katasztrófája ezzel szemben nem is jelentett nukleáris robbanást, csak a reaktorban zajló láncreakció túlzott fölgyorsulását, megszaladását, mégis nagyobb és tartós rádióaktív szennyezést okozott a környezetében, mert a földfelszínen történt. Csernobilban a legerősebb rádióaktivitás a reaktor betonnal fedett romjai között van, máig is, ahol egyfajta rádióaktív lávává olvadtak össze a reaktor régi alkatrészei. Ennek egy jókora méteres rádióaktív kőzet darabját az alakja alapján elefántlábnak nevezték el. Ez a Föld leginkább rádióaktív tárgya, mellette pár perc tartózkodás már halálos lenne. Sajnos 2025. február 14-én, hajnali 2 óra, 2 perckor az oroszok és az ukránok közötti háború miatt harci drón csapódott be a csernobili atomerőmű 4-es reaktora felett lévő új szarkofágba. Még 1986-ban, amikor felrobbant a 4-es reaktor, akkor rögtön építettek rá egy szarkofágot, ez a régi szarkofág. Az újat a 2010-es években építették fel és körülbelül 100 évre véd. Na ezt az új szarkofágot érte dróncsapás, az első jelentések szerint a sugárzás szintje nem emelkedett. Ez valószínűleg azért van, mert a régi még mindig véd, de már nem sokáig, ezért gyorsan be kell foltozni az újat, hogy még 100 évre védelmet nyújtson. A radioaktivitásnak az emberi szervezetre gyakorolt hatását a Sievert nevű mértékegységgel mérjük. Egy év alatt egy embert tipikusan mintegy 5 millisievert sugárzás ér, tághatárok között változhat ez, igazából 1-8 millisievert, ami jelentős részben a távoli csillagokból származó kozmikus sugárzás. Ennyi egyáltalán nem veszélyes az emberekre. Évi 100 millisievert színnél kezd veszélyessé válni a dolog, ennyinél már kialakulhat rák, de ez csak egy alsó határ, ennyitől még nem biztos, hogy valakinek baja lesz. Van néhány város a világon, ahol a kőzetekből származhat plusz radioaktív sugárzás, illetve a radon nevű gáz természetes jelenléte miatt, például Ramszár Iránban, ahol évi 10 millisievert a sugárterhelés. Érdekesség, hogy valamikor régen, 2 milliárd éve, még az emberek kialakulása előtt akadt néhány szikla Közép-Afrikában, amelyekben olyan magas volt az urán-235 uránizotóp aránya, hogy spontán kialakult láncreakció úgy, mint ma egy atomerőműben. Egy ilyen szikla természetes atomerőműnek volt mondható. Ma is megtekinthető ilyen, bár a tudósok már csak mérésekkel tudják kimutatni, hogy egykor ez volt vele a helyzet. Ami a mai további természetes kockázatokat illeti, radon nevű radioaktív nemesgáz kis mennyiségben mindenütt jelen van, a túlzott felgyülemlése ellen gyakori szellőztetéssel lehet tenni. Az erős dohányzás miatt is megnőhet a sugárterhelés, napi másfél csomag elszívásához plusz 15-60 millisievertet jelenthet évente. Egyszeri sugárterhelés esetén például nukleáris balesetnél 250 millisievert sugáradagnak még nincs kimutatható azonnali negatív hatása. Ennél nagyobb adag esetén sugárbetegség alakul ki. 1000 millisievertig, azaz 1 sievertig enyhe, 3000 millisievertig közepes, afölött súlyos. 3 és 10 000 millisievert között még van esély a gyógyulásra, afölött nem.
Nukleáris katasztrófa esetén a jód és a stroncium nevű elemek radioaktív izotópjai a leginkább veszélyesek. Az előbbi ellen megaadag kálium-jodid tabletták szedése ajánlott, de legfeljebb pár napig, mert utána már túl nagy a káros mellékhatás. E tabletták nem engedik a szervezetbe a radioaktív jódot, ami egyébként pajzsmirigy rákot okozna. A radioaktív stroncium enyhébb esetekben vérszegénységet, súlyos esetben csontvelőrákot okoz. Komolyabb radioaktív szennyezés esetén a lakosság evakuálása és a fertőzött talajréteg eltávolítása lehet a megoldás, amennyiben ez technikailag megoldható. Ha nem, akkor ki kell üríteni a zónát, mint Csernobilban. A csernobili katasztrófa után radioaktívan szennyezett por került a levegőbe, amit a szél előbb Skandinávia felé sodort, később Közép-Európa felé, ahol végül az Alpokba került sok. A talaj így ott sok helyen radioaktívan fertőzötté vált. A térkép mutatja, hogy Európában mely területek talaja vált leginkább fertőzötté. Emiatt sok esetben fertőzötté váltak a gombák is, és azokat elfogyasztó vaddisznók is. 2016-ban, 30 évvel Csernobil után egy tanulmányban kimutatták, hogy a szarvasgombák már ehetőek, nem veszélyesen radioaktívak. Mindenesetre így a gombák szennyezettsége miatt Ausztriában be kellett tiltani az azokat megevő vaddisznók húsának a fogyasztását. Németországban Geiger-Müller számlálóval mérik a lelőtt vaddisznók radioaktivitását, és kilogrammonként 600 becquerel szennyezettség fölött tilos a fogyasztásuk. Kedves nézőink, köszönjük, hogy velünk voltak, és meghallgatták ezt az érdekes műsort. A műsor készítői Lang Leon Emmanuel, a CMS vezető meteorológusa, és dr. Tárkányi Ákos, szociálpolitikus voltak. Ha tetszett a videó, nyomják meg a like gombot, iratkozzanak fel, és nézzék továbbra is videóinkat. Viszontlátásra a CMS nevében is.